tudjuk aznak, hogy napja, ide járunk, minden feltételes lesz, minden szomorús. Ide járunk. Kinek téged te? Én a kurva elmondom, önmagyokat vezetnek, akkor engedj el, hogy basszom téged! Engedj, hogy basszom téged! Tibi! Te, ki vagy te köcsög? Menj már innen, te dagadszol, de mit képzelsz te magadról? Mit képzelsz te magadról, te kutya geci? Mit képzelsz te? Be vagy baszva? Te józan vagyok, úgy megütlek, te geci! Mit képzelsz te? Be vagy baszva, azt hiszed, hogy van vére? Te szarnak te! Neked semmi vére, nem az, te köcsög! Én ismerem a körülményeket! Nekem nincs vérem! Több pártáltam mindent, te szar! Engedje meg! Na, holnap eszelették kemény gyerek, te! Én ma is kemény vagyok, és holnap is! Te holnap is kiúzzanos, és nem leszed azt, te szardarab, te! Engedje! Engedj! Tibi! Te ki vagy? Tibi! Ki vagy te? Te vagy rendőr! Te vagy rendőr! Nem szégyellem, hogy szégyellem, te! Nem basszák meg az anyád! Nem kell! Nem basszák meg az anyád! Ülj be az autóba! Ülj be az autóba! Ülj be az autóba! Találkozok, te köcsög! Tibi! Melyik ringbe? Magad ringbe, te fasz! Bármelyik Ülj be az autóba, most Bármelyikbe! ülj be az autóba. Engedje! Ülj be az autóba. Engedje! Ülj be az autóba. Na most megcsinálom! Ülj be. Tibi. Itt megvárom, itt a Ülj barát! be az autóba, és menj haza. Légy szíves. Hallod, amit mondok? Most meg! Hallod, amit mondok? Ülj be az autóba. Megmutatom azt, hogy neki a... Ki vagy? Most ülj be az autóba. Nem, hát dolgok gyertünk volt nekem. Tehát nem alázott meg senki, nem egy csicskadagat geci. Engedj el! Milyen elvettek minden szít a köcsöget téged? Szóval mit jelent az elvettek? Ki? Eltedd a csicska? Oda, ülj be a kocsiba. Most? Még kell beírni? A köcsög miért? Holnap ide jön? Hagyd a fatomba! Eldobtam a telefon. Ő hallja. Ő hallja. De miért? És ő is itt volt. Miért? De ilyen csicska geci? Neki mentek a külföldinek. De nem nagyon vagyok. Hát nem az de miért? Miért ez kell? Nem értem, nem a gyerekekre gondolom. Hát ki élt a csicskadagat geci? Hagyd a faszomba. Miért? Hívja fel a gyerekvárosat, aki idejön, és azt mondja, csicska volt a köcsög, aki tényleg a nyelvot héten. Nevet, azt meg, hát nevetőről elkezdve ide jövünk, szerinted akkor van. Olyan nagy belőle vagy, mondd a nevet. Mondd a nevet. Nem adom oda a telefonomat, mondd a nevet. Ott akarod az autómból. Miért? Álljál el az autómból. Ülj be a kocsiba. Álljál az Itt autómból. lesz részt, nekem ne mondd már velem! Mit képzelsz te magad? Még te ki vagy? Mondjad el. Geci, te! Egy szerencség az a kurva elvéged, te szar! Engedj el! Nézd, szétverjem a fejétek! Mi ez az a de miért? Miért? Ilyen csiska gecinek egy ilyen kis 150 centis kattopon? Mi? Az jó? De mi? Nem verjem szét a fejét. Senki! Holnap megbatom a száját! Jó, elmegyek. De holnap visszajövök és megbatom az anyádat. Tudod mi? Itt! Ez a geci! Az anyádat! Téged a hátán! De fasz! Vagy akkor fog sérni, amikor a
párda együtt viszlekedtek, faszok, és a kemálik a könyörgét. Tibi, Léci, ez a köcsögöknek. Holnap megbasztak. Mert hétfőn ez a szerencsés, hogy nem dolgozik. Engedj el, Na, holnap szoktuk. Holnap szoktuk, te faszokot. Te, köcsög. Hogy hívnak? Te megmondod a nevet, te szar. Én megmondom. Dóra, Tibornak hívnak, köcsög. Büszke lehetsz magad. Mondd meg a nevet. Mondd meg a nevet. Milyen nevet? Nem hiszem, hogy meg tanuljuk. Ilyen rendőről, ilyen részegen vezet meg itt, vagy ilyen rendőről. Erre vagy mire? Még van veled már fekete kabátban vagy? Nagy rendőr vagy. Nem, az az ember, mindjárt beszél. Te kezdtél el köcsögözni, te! Miről beszélsz? Gyere, megbasztak a házat. Megbasztak. Én most a gépárda fogok beszélni, hogy megbasztak. Érdekel, hogy kivel beszélsz te? Gyere, akkor gyere, tehát legyen meg szabadon, úgy baszom meg a seggedet. Ki vagy te, te búcsú? Nem ülök be, hát szétbaszom a köcsöt. Nem szeretem, ha így beszélve. Nem lesz a számom. Elmondom neked. Gyere, egy szükség. Engedj el lőtt! Mikor? Nem akarok. Ide jöttünk. Itt dolgoztam. Ez a hülye, meg a másik hülye. Igen. Nem, jó, legyen így. De most mondom, mi az, hogy azt mondják ezek a faszok, Próbáljuk el a faszomba te is. Hallod, Geri, adjad már! mi az, hogy azt mondják, Geri, hogy ti nem ülhettek ide be! én beszélek. Geri, hagyjad meg! Engedjél már! Engedjél el! Mindent megmondtam, üdös tökörek vagytok, ti bazd meg! A jó kurva! De ez, amikor ilyen, és ez a kis ember, embernek nevetnek valószínűleg, kis ember, nekem nekem. Nem, uram, elnézést, uram, én nem bántam. De én is tudok telefonálni. Annak mindenki. Lehet dolgozni. De, jó, oké, ne vegyük. Tomorrow morning needs to be That's it. It's not big thing to it. Tomorrow morning, it's right I have like everything to be I'm going back. I want Jen,